Mi ebből a tanulság? A Lengyelbe sárga jelzésű útra nem szabad ráhajtani. Ennyi. Jönnek szemből a kamionok, és nem férünk el egymás mellett. Főleg, hogy nincs letakarítva. Csúszik, mint a takony. Kólabazz, tudja, hogy nem vagy normális. Inkább kerültem volna normális úton. Ki van. Ennyi. Olyan, mint családapárt orvosház, amikor esik a hó, basznak letakarítani. Pont dettó ugyanolyan vastag az út. Jön szemből egy kamion, bazd meg. Annak is annyi esze van kb. Mint nekem. Se több, se kevesebb. Nem volt szűk. Ne is törődj vele. Ennyi. Van még 26,6 kilométerem a célig. Na, itt már egész jó az út, buszos elfelejtett lehúzni. Az előbb villogott rám a rendőr, hogy álljak meg, de álljon meg a faszom, inkább jaj, jössz utánam, ha valamit akarsz. Ennyi. Hopp. Ejjjjj. Ez a tükör ez nem sokáig fog tartani, én szerintem. Azt ennyi. Szerintem a rendőr itt van a seggembe. Ezt mindjárt fog nekem magyarázni, hogy miért jövök erre kamionnal. Jaj, ott van, szépen ott világít. Nagyon jó. Hát nem állok meg, bazd meg. Majd megállok, ha lesz vastag az út. Ennyi. Az Isten nem mozdítja meg, ha most megállok. Hiába én itt a hóláncomat és meg azért is, hogy ide befordultam erre a szar útra. Na, Isten áldja!